kirohadsz, és ezeket az embereket átfordítani, vagy az olyan teljes apátiában úszó közönségeket megfordítani, azok mindig nagyon nagy győzelmek. De ez kihívás, nem? Hát ez az. Jó, Főleg az elején, sikerül, gondolom, de... Hát olyan 6 év után, most már elmondhatom azt, hogy tényleg nagyon ritka, amikor nem. De rá is állsz akkor általában az nem az előadó hibája, hanem a helyszín. Tehát, hogyha úgy van berendezve, hogy tőlem van olyan, hogy elalakul a teremért, és csak úgy tudok kinézni oda, hogy nem látom a felét a nézőknek, meg nem hallanak, meg hát akkor nem tudsz mit csinálni. De úgy alapvetően ez már működik, amíg az ember kezdő stand-upos, és nincsen annyi anyaga, meg annyi rutinja, meg magabiztossága, akkor ezek ilyen borzalmas, szégyenteljes bukták. Tehát, igen, egyszer láttam egy ilyet, az egyik ismerete is